Hello.
És angyalom, nem lehetek én a Thank you.
Yeah.
Thank you.
Hátra! Közszérőtéteti! Szívünk vidámítására Isten a bort adta, amint a Zsoltárban Szent Dávid mondotta. De azért jó gazdánk hordóját kifúrta, teleköcsök barát ide hozatta. Tessék ebből vígan idogálni, majd a magyar táncot könnyen fogják járni. Jöjjön el néném is, jöjjön el bátyám is, este 8 órára a művelődés házba, a tánc és a jó bor legyen épségére, kedves miénknek friss egészségére. Verbunkor! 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 Még egyszer, várjál, még egyszer! Verbunkor! Thank you.
ízléses, aranycsillagos, húsleveses napja sárnapot mindenkinek! Nagyon szépen összegyűltünk! Jaj! Állj meg, Pista, hát nem úgy van az! Valami menyecske adja föl, hát rád nem vagyok kíváncsi! No. Na, valamelyik menyecske, melyik az a bátor, aki föladja neked? Ó, hát ez nem jó! Köszönöm szépen! Hoppa, jaj, még egyszer lejtette! Most már valami idősebb adja föl! Valami idősebb! Ó, adja föl! Az idősebb! A két végle! No! Adja ide! Te csak egy pohár bor erejéig tűnjön vissza! Tessék ide jönni! Köszönöm szépen, úgy lehet, hogy megittem. Az úgy nem érvényes. A melyik menyecske az, aki ver vele minden kupicával? Na? Jaj, hát ezek a hévízi. Milyen menyecskék vannak itt hévízek? Senki? Nem vissza. Na? Pedig a női munkauralom ünnepe van. Azt mondja a mondás, hogy aki ma mos, annak sebes lesz a keze egész évben. És aki vasal? Nem, aki mángorol, annak a háza fölött egész évben dörögni fog az ég. Ezt mondja, mert Mihály napkor ez a mondás. Na, ki mer velem inni egyet? Na, valami jó menyecske. Semmi. Semmi menyecske nem mer velem inni. Na, gyere, Stó, nem harap. Fél a szamártól a ló, ne félj tőle. Megfinom, nagyon finom. Nem pálinka. Nem pálinka. Így meg nyugodtan. Na. Azért mondom. Na, tessék legurítani. A másodikon is ki kell próbálni. Azt is kipróbáljuk. Egészségére váljék. Szép napot mindenkinek. Ragasszátok rá!
Thank you.
jár, aki mindig bort iszik, míg a temetőbe nem viszik. Így jár, aki mindig bort iszik, míg a temetőbe nem viszik. Eltemették az öreget, öreget, melléje tették az üveget, üveget. Így jár, aki mindig bort iszik, míg a temetőbe nem viszik. Így jár, aki nem üveg, ki viszik, minden a cseppet nem viszik. Thank you.
Thank you.
Yeah.
menjen össze! Tyúkhús leves megette mindenki? Vagy marha húsleves volt? Májgombóc, az se rossz. Ott milyen májbó volt? Nem az a hely! Én is azt gondoltam, ha maga nagyon jó beszédes, gyűjjön csak ide hozzám! Na gyűjjön csak ide! Nem baj, van nálam! Gyűjjön ide! Na akkor megyek oda! Ezen nem újjék a boldogság! Nézze meg a, hát maga az Ambrus néz. Képzelje! Tessék csak átlépni! Hát azért már tovább nem megyek. Nem megyünk át. Jopi, le van fogyva a lovad. Le van fogyva, nem baj az. Na lépjen át ide hozzám egy kupicára. Mit szólnak ennyien, hogy itt iszok vele? Nem baj az! Gyűjjön csak ide! Segítsen meg! Gyere ide, Ambrus! Csak óvatosan le, hogy leguruljon ott az árok tövibe! Nézze meg-e! Na mit hoztál? Még kisebb lítem! Te fasz a gyerek vagy! Rosé? Nem! Késői születelésű! Ne tessék inni, hát licunk belül, kocintunk! Hát legalább! No! Pálinkát iszunk előtte? Nem áll! Akkor ígyunk csak lazán! Még én vezetek! Hallja! A mai nap... Te kezdhetsz is most már! A nőknek a munka ünnepe van! Nos? Ma nem szabad dolgozni a nőknek, tudja miért? Mihály napkor az a nő, amelyik most egész évben sebes lesz a keze. Nekem van automata. Van automata, de nem, akkor abba se szabad. Amelyik, mosogatógépem is van. Amelyik meg mángorol, annak egész évben a háza fölött villámlik, dörög az ég. Mihály napkor ez a mondás. Úgyhogy ne dolgozzom a mai nap, egészségére váljék.
Így
jár, aki mindig bort iszik, míg a temetővel nem viszik. Ha a temetővel nem iszik, Isten úgyse többet nem iszik. Egészségünkre! Szeretettetik! Szívünk vidámítására Isten a bort adta, amint az Zsoltárban Szent Dávid mondotta, de azért jó gazdánk hordóját kifúrta, teleköcsök borát idehozatta. Tessék ebből vígan idogálni, majd a magyar táncot könnyen fogják járni. Jöjjön el néném is, jöjjön el bátyám is, este 8 órára a művelődési házba. A tánc és a jóbor legyen épségire kedves, mindnyájunknak friss egészségire! Come on.
még az is. Györk minden lakójának! Van egy nagy problémám! Tudja mi? El sem merem mondani! Szégyenbe maradnak a hévíziek! Csak így halkan megsúgom maguknak! Poharam van! De se borom, meg se pálinkám nincsen! Elejtetted a szüveget? Nem! Kifagyott mind a kettő! Mondom, töltsétek meg! De hát egyiket sem ért még ide. Nem? No, mindenki jól lakott az ebéddel? Remélem, hogy aranyló tyúk, hús, leves volt minden asztalon. No? Na, hagylám, hogy a györki menyecskék, asszonyok, jányok, vagányabbak-e, mint a hévíziek? Vagányabbak hát? No? Meg kínál? Na, gyűjjön, tessék, csak ide jön, ide ki a kör közepére! Lekőszálom! Na, gyere! Lekőszálom! Boldogulsz! Boldogul egyedülök is! Nézze meg! Hopp! Ügyes voltál! Poharam van! Igen? Tessék megfogni az enyémet is! Megfogni a lovamat is! Tessék csak nyugodtan! A szamártó nem fél a ló! Csak nyugodtan! Csak nyugodtan! Jó? Jó? Mindjárt hozom az italt! Hozzá nekem valamit! De nem akar szökni, menj el utána! Nyugodtan! Mondtam, hogy nem fél a szamártó! Elhiszem én, hogy neked látom, de menj el utána! Nem azt mondtam, hogy fél tőle! Látom a györki jályok azok fainak! Az biztos is! No! Vigyázz, ne kijöntöd! Minden cseppékár! Egészségére váljék! Ma ne tessék dolgozni! Nem is? Azért, van. Vasárnap, meg Mihálynak! Az tudja, biztos. Mit mond a Mihálynak? Nem. Hogy a Mihálynapkor nem szabad mosni, mert a jányok keze sebes marad egész évben. Igen? Nem szabad mángorolni, mert a jányok háza fölött egész évben török a ménkő. Úgyhogy Mihálynapkor tessék pihenni! Egészségére váljék! Úgy legyen! Jó szórakozás, Hévízgyörg minden lakójának! Most vagyok a szeretőmmel haragba, haragszik, mert nem szól hozzám egész.
ülésen páros csokot osztogat. Haragszik, mert nem szól hozzám egész nap, este későn páros csokot osztogat. Megüzentem a szerető anyjának, ne válaszol, leállj a fiának, válaszol a magyar fiamadat, hűjjél vele, nem az édős anyja. Élet, élet, családatos élet, amelyet én műnestéket szerek, műnestéket. Thank you.
Thank you.
bort iszik, míg a temetőben nem iszik. Eltemették az öreget, öreget, melléje tették az öreget, öreget. Így jár, aki mindig bort iszik, míg a temetőben nem iszik. Így jár, aki mindig bort iszik, míg a temetőben nem iszik. Akkor csak ígyunk, akkor ne együnk. Együnk, semmi, ígyunk. Ígyunk, így van. Ennyi, ugye? Thank you.
vigyár, aki mindig bort iszik, míg a temetőbe nem viszik. Eltemették az öreget, öreget, melléje tették az üveget, üveget, vigyár, aki mindig bort iszik, míg a temetőbe nem viszik. Vigyár, a temetőbe kiviszik, vigyár, a zsebőbe nem viszik. Három fehér zöldöntőke megegyfekelte. Hey! Dicsértessék az Úr Jézus drága szent neve. Én Istenem, segíts meg, ezt a jó bort ígyjuk meg. Én Istenem, segíts meg, ezt a jó bort ígyjuk meg. Verbunkot!